Szél, és egy május ünnepekét készít, méghozzá a tavasz legfeltetlen élkor ünnepére, az anyák napjára. Azóta mondogatni, tanulgatogatik verseket, szeretetet. Lelkesedés, izgalom és szeretet jellemeztek a szívkörödét. Kedves édesanyám, most, amikor gyermekük átnyújtja a szeretet, a hála és a köszönet jelentét ezt a kis műsort, kérem, hogy mindenképp mozdulatokat, minden szavukat, még a kevésbé sikerülteket is fogadják úgy, ahogy ők ennek működtek. Én honnan szálltam, napra vártam, műsormadban féltig jártam. Kellé szállnak, bogdogattak, székhajamat felboltoltak. Honnan szállban létre mentem, harmadcseppet szeregettem. Pohárkába gyűjtögettem, ne felejtsem, beletettem. Hazamentem, elfúrultam, édesanyám mellé bújtam. Egy szó sem jött a nyelvemre, könnyen hűlt a netehetben. Édesanyám megértette, kicsi lányát ölbe vette. Hűvű könnyen lecsókolta, szerint szóval lágyan mondta. Beszédverset mondtál lelkem, de jó is vagy, kicsi szentem. Nyakam köré vonva karját, ünnepeltük anyák napját. Közebőben, zöldmezőben két virágot tettem, két virágon. Zöld termoszon meg is öntöttettem. Zöld termoszon két virágon szellő simogatta, azul színű kohaszerlő, a sugár csókolta. Édesanyám adtak még a ajándékot szebben. Egy kis virág úgyzőzöm én a szívemben termet. Napja. Egy kis madár tortát merította, halljátok, így alól a kis madár torta. Naptámadt az égen, kételő magasba, kétjog az ágon, tavasz van, talasz van. Kicsi bimbójukat, bőtelgetik a fából, rindassák, dalgálják, így jó édesanyám. Kicsi tavasszal bimbójukat, úgy indottuk minket, ezért édesanyám. Ami életünket mondták, értesünk az öden a nap. A szép kicsit. Köszönjük altalat, hogy tőletek kapni, ne haragudjatok, ha nem tartottuk. Kedves édesanyám, ügyeljük hozzára, hogyha ötösödünk a vitrőműsorba. Tanulunk meg, tudjuk, gyűlünk meg, mint arany. Munkája a tavasz, a jövendő nyarat. Egy sokor színes szó, mint egy sokor virág, fogadják a szőnünk, kedves édesanyám. Elmegyek vidáim, üszülek oda, várjátok be jól a tartok, meg az ablakot. A nap csak jobbra, utána a kertbe. Nem lehet vidáim, odakül megenne benneteket a fekete partra. Szót odadunk fel, nem megyünk a kertbe. Patakparton születkedett, árnyak tiszta körébe, hamarosan feletedem, piros baros kötényen. Addig minden el, dalolunk be. Kicsi vagyok én, szósodadok én, amíg anyámhoz önlenül is maradok én. Ajtomtól kikapál, mit akar, időrömből vihar, hivatal? Aranyos kis virágkát, eretesőben a nap, arról kitártyákat, azok nektek király. Husserít bizony, nem jöhetsz ide vele, megtiltotta a napka, nem engedünk be a házba. Elengedtek kika a rokára, de úgy is a velük. Összesen a hábosokat, és a parkat csináltának. Így vagyok én, jaj, de félek én, de én ahhoz a parkat felábújok én. Jaj, mit látok az arcomon, vadolt a földet, eltalok a vadász, én jöjjön el, meg. Gyerünk gyorsan, itt a puskám! Szép, túl, puff, puff! Ezek a gonosz torkos farkas szebbet senki sem bár! szemben kinyíldottan. Tulipán, ragyognak a harmadkezdek anyák mutról hajnalán. Kinyíldottan bazarozza, kék ne felejt, tulipán, neked adom, anyák napján édes kedves anyukám. Anyák napján nagyon jó nap, anyák napján reggel, mikor a nap felkel, nagyanyókám, elé állok, sok-sok szeretettel. Amíg mesét mondtál, köszöntél, horgoltál, te az egész családunknak édesanyja voltál. Anyák napján reggel, mikor a nap felkel, nagyanyókám, elé állok, sok-sok szeretettel. Van így holnap reggelje, koszolba közlek, mire a nap felkel. Napsugának fénye, hívott szín fesem, almakseppet gyűrje, és hírmaga esem. Rózsolva nyíti, holnap reggélek, koszolba kötlek, hírmaga esem. Meghajtom magamon, bűztök a kezemben, sose lehet a szívem ennél menekezem. Nyújtom kicsi csöknek, édeső anyámnak, s töröm fejem, néki, mi mindent kívánnak. Gyöngyös anyakával, sok zsírt a vödönbe, mosogatom héten, hogy magát ne törve. Az is, de leginkább, sokáig élem, s boldog legyen. Boldog egész életét. Visszament a házba, de a százalékkal tudtam ki nem húztam. Attól jött a kutyúka. Hát itt mit csináltok? A répát akarjuk kiúzni, mint látod. Magyar jóval együtt próbálgatjuk. Régen unokomról csalom már a verítőket. Összeadjuk, ha nem kiúztam magát, áthozta a nagyon jó derekát, most már hárman húzták, húzták, ahogy húzták, de a százalékkal tudtam ki nem húzták. Akkor jött a kutyúka. Baba, mit csináltok? A répát akarjuk kiúzni, mint látod. Hárman próbálgatjuk, hogy már réges-régen omrokomról csalom már a verítőket. Összeadjuk, hogyha nem kérek. Átfogta a unoka derekát, most már négyen húzták, húzták, ahogy tudták, húzták, ahogy bírták, de a sárga répát viszont ki nem húzták, akkor jött a kutyúka. A répát akarjuk kiúzni, mint látod. Négyen próbálgatjuk, már réges-régen a homlokból tudod már velük. Az átkütve nem érezte magát, két lábrát átfogta a kutya derekát. Most már öten húzták, húzták, hogy tudták, húzták, hogy bírták, de a sárga répát viszont ki nem húzták. Akkor jött a kisegér. Pincér, mit csináltok? A répát akarjuk kiúzni, mint tátok. Öten próbálgatjuk, már réges-régen homlokomról csorog már elüttétem. Nos, a kisegér nem fürette magát, átfogta a derekát, a szikta a kutyát, a kutya az unokán, a nagyanyó, a nagyapó. Most már nem, most már magam húzták, és viszont nem répa, és láthatjátok. Itt a sárga répa! Ezek kirágott, pirosabb fehérek, pokrétába kötöm, odabóz nélkül. Nem is kívánok én, életre egyebek, csak hogy érdekelem, ölelj meg, szókol meg. És mesefa, ez is tárgyal kisbündérek szervetének alatta. Minden virág egy-két mese bokrétába azt kötik. Édesanyám, ünnepére alanandékból elviszik. Munkóta jól nem megyünk, és itt vannak. Most szemébe láthatom, megkérdezi az édesanyám. Mi az első? Mi az Mindenki bateau court.